köszöntöm Önöket, akik eljöttek ma, hogy meghitt, méltó módon búcsúzzanak el Kovács Ferenctől, mindannyiunk Feri bácsiától, a város jelentős, meghatározó személyiségétől, a pedagógustól, az alkotóművésztől, a kollégától, mestertől, a jó baráttól, a kedves ismerőstől. Külön szeretettel köszöntöm Vizén Balázs urat, a Tolna vármegyei önkormányzat alelnökét, Bögi István András urat, a szülőfalu Nagybaracska polgármesterét, és itt van velünk az iskola igazgatóasszonya is, őt is nagy szeretettel köszöntöm. Sajnos a család részéről nem tudott senki eljönni, de én azt gondolom, hogy mi azért nagyon szépen fogunk emlékezni Feri bácsira. Kovács Feri bácsi emlékezete sokat jelent a városnak, a művészközösségnek, tisztelőinek és szeretteinek egyaránt. Tanár úr életműve és személyisége mindannyiunk számára kedves és tiszteletre méltó. Munkássága példa számunkra. Kérem, most hallgassanak meg egy verset Csötönyi László előadásában. Fekete István, hallgatom a szívem. Ha majd egyszer leáll, és elszakad a testemtől az, ami én vagyok, lehajolok még egyszer, és megcsókolom a szívem. Megcsókolom, mert szeretett engem, és szerette az egész világot. Jól tudom, a fényt a szemem itta, a dalt a fülem fogta, a simogatást a kezem érezte, szép utakon a lábam vitt, és a gondolatok a fejemben születtek, mint az ég távoli villódzása, de mindezt a szívem gyűjtötte össze, és belőle lett minden, ami szeretett. Felkérem Vizén Balázs urat, a Tolna vármegyei önkormányzat alelnökét, hogy a megye és a város nevében mondjon néhány gondolatot. Köszönöm szépen, Gizella, tisztelt polgármester úr, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves bonyhádiak! December 11-én egy sokkal jobb hangvételű programon voltunk itt a Percel Kúriában, és azt gondolom, hogy a mai napig keressük a szavakat, és bevallom őszintén, hogy engem is most váratlanul ért ez a felkérés, de természetesen, mint ahogy itt mindannyiunknak a teremben, számtalan emlék fűződik Feri bácsihoz, és én azt gondolom, hogy akik ma itt vagyunk, mindenki a saját maga módján és a saját emlékeit felidézve Feri bácsival méltón emlékezünk rá. Ő volt az az ember, aki nem csak Nagybaracskán, nem csak Bonyhádon, nem csak Tolna vármegyében, hanem azt gondolom, hogy szerte az országba vitte jó hírét, és hirdette az alkotás örömét és az abban rejlő szépséget. Én azt gondolom, hogy szűkebb hazánk, Tolna vármegye, Bonyhád nagyon sokat köszönhet Feri bácsinak, az ő mindig életvidám alkotóművészetének, és szerencsések lehetünk, hogy őt ismerhettük. Én nagy tisztelettel gondolok rá, és emlékezek vissza rá, ugyanis kezdő újságíró koromban Feri bácsi volt az első, legalábbis az elsők között az a riportalany, akivel beszélgethettem, és a rá jellemző lelkesedéssel és
azzal, ahogy ő úgy tudott beszélni az alkotásokról, azokról a szemet gyönyörködtető képekről, amelyek egyébként itt a Percel-kúria falait is díszíték, és amellyel a város is méltó módon emlékezik rá. Szóval, hogy Feri bácsi már akkor olyan elánnal és olyan lelkesedéssel beszélt egy fiatal kezdő újságírónak, ami rögtön megfogott és megérintett engem. Én nagyon tisztelem őt és becsülöm, és én hálás vagyok neki, hogy azokat a szépségeket, amelyeket ő az alkotásain keresztül mutatott be valamennyiünknek, egy picit mi is jobban megismerhettük ezáltal. Borzasztó fájdalom és tragédia az ő elvesztése, és én úgy gondolom, hogy addig, ameddig mi méltó módon meg tudjuk őrizni az emlékezetünkben, addig Feri bácsi itt lesz velünk, és az ő vidámsága, az ő hihetetlen humora, tenni akarása adjon erőt nekünk a mindennapokhoz. Mindenkinek méltó megemlékezést kívánok, és köszönöm a meghívást. Köszönöm szépen, most pedig Tóth Istvántól hallgassunk meg egy nagyon szép dalt. Most elmondom, mit vagyok, mit nem neked. Vártál magadról szép éneket, dicsérő éneked, én nem leszek. Mi más is lehetnék, csak neked. Ez szó jó, csönd vagyok, csöndet vagyok. Ha rám így kedved van, maradhatok. Ülhetsz csak tűrve, hogy dalom nem dicsér. Se jel, se láng, csak csend, meg égig ér. Ülhetsz csak tűrve, hogy dalom nem dicsér. Se jel, se láng, csak csend, meg égig ér. És most folytatom, mit vagyok, mit nem neked. Ha vártál lángot, az nem lehetek. Fölében hajújlást, hamu vagyok. Belőlem csak jövőd jósolhatod. Most elmondom, mit vagyok, mit nem neked. Ha vártál magadról szép éneket, dicsérő éneket, én nem leszek. Mi más is lehetnék, csak csönd neked.
megkérem Ménessy Jánost, mutassa be nekünk Feri bácsit, mondja el az életútját, bár én úgy gondolom, hogy akik itt vagyunk, mindannyian nagyon sok mindent tudunk róla, de egy kis összefoglalás azt gondolom nem árt. Először is egy vers, amiről úgy gondolom, hogy igencsak jellemző volt rá is. Reményik Sándor, akarom. Akarom, fontos, ne legyek magamnak. A végtelen falban legyek egy tégla, lépcső, mint felhalad valaki más. Ekevas, mely mélyen a földbe ás, ám a kalász nem az ő érdeme. Legyek a szél, mely hordja a magot, de szirmát ki nem bontja a virágnak, s az emberek, mikor a mezőn járnak, a virágban hadd gyönyörködjenek. Legyek a kendő, mely könnyen töröl, legyek a csend, mely mindig enyhet ad, a kézlegek, mely válték símogat. Legyek, s ne tudjam soha, hogy vagyok, legyek a fáradt villákon az álom, legyek a déli báb, mely megjelen, és nem kérdi, hogy nézik-e vagy sem, legyek a déli báb a rónaságban. Legyek a vénföld fekete szívéből egy mély sóhajtás fel a magas égig, legyek a drót, mint üzenet megy végig, és cseréljenek ki, ha elszakadtam. Sok lélek alatt legyek a tutaj, egyszerű durván összerótladik, mint tengerbe visznek mély folyók. Legyek a hegedű, mely végtelenbe sír, míg le nem teszi a művész a holop. Kedves Feri bácsi, Bonyhád szomorúbb és csendesebb lett. Elvesztettünk téged, a festőművészt, a rajztanárt, a példaképet, és nem utolsó sorban az édesapád, nagyapád és testvért, akit mindenki szeretettel és tisztelettel egyszerűen csak Feri bácsinak szólított. Évtizedeken át nem csupán Bonyhád lakója és büszkesége voltál, hanem a közösség szellemi és lelki vezetője is. Alkotásaiddal és tanításaiddal nem csak a művészet, hanem a közösség számára is maradandó értéket teremtettél. Távozásod űrt hagyott nem csak a családodban és a művészeti életben, hanem mindazokban is, akik megcsodálták képeidet, megértették bölcsességedet, vagy megtapasztalták emberséget. Műveidben, fiadban, unokáidban, tanítványaidban, könyvedben és a közösségben tovább élsz, és azok szívében is, akiket életeddel és művészeteddel gazdagítottál. 1936. július 10-én születtél Nagybaracskán. Az általános iskolát szülőfaludban végezted el, majd 1954-ben érettségiztél a Bajai Tanítóképzőben. Azt követően egy év szakmai gyakorlat után szerezted meg tanítói képesítésedet. Pályafutásodat a Nagydorogi Általános Iskolában kezdted, ahol 1963-ig tanítottál. Azt követően a Bonyhádi Vörösmarty Mihály Általános Iskola rajztanára lettél, ahol egészen nyugdíjazásodig 1996-ig dolgoztál. A Pécsi Tanárképző Főiskola rajz- és földrajz tanári szakán diplomáztál. Szakmai fejlődésed részeként a Budapesti Képzőművészeti Főiskolán egy intenzív továbbképzést is elvégeztél. 1972 és 2000 között Tolna megye vezető rajz szakfelügyelőjeként tevékenykedtél, valamint megyei és országos szakértőként is elismerték a munkádat. Ebben a munkakörödben továbbképzéseket és tanfolyamokat tartottál pedagógusok számára. Közel 10 évet tanítottál a Szekszárdi Pedagógiai Főiskolán, 2003 és 2008 között pedig óraadóként művészettörténetet oktattál a Bonyhádi Gimnáziumban. 1963-ban átvetted a Bonyhádi Képzőművészeti Kör gyermekcsoportjának vezetését,
1970 óta pedig a felnőtt művészeti kör munkáját is irányította több mint 50 éven keresztül. 1970-től, szintén több mint 50 éven át te szervezted és nyitottad meg a Tolna megyei gyermeknapi gyermekrajz kiállítást. 30 éven át szervezted és vezetted a Tolna megyei tehetséges gyermekek számára létrehozott alkotótábort. Emellett rendszeresen részt vettél gyermekrajz pályázatok zsűrizésében is. 1979-ben ösztöndíjjal vehettél részt Németországban, a Nemzetközi Tájképfestészeti Biennálén és alkotótáborban, ami nemzetközi elismerést hozott számodra. Művészeti tanulmányutakon jártál szerte a világban, ahol folyamatosan gazdagítottad tudásodat és inspirációt merítettél a munkásságodhoz. 1960 óta rendszeresen szerepelnek alkotásai kollektív megyei, országos és nemzetközi kiállításokon, ahol műveidet széles körben méltatták. Életműve tovább gazdagodott, amikor 2021-től 50 festményedből állandó kiállításod nyílt itt, Percelmór megújult szülőházában. 2003-ban Banyhádon a Művelődési Központban rendezted meg utolsó, 93. önálló tárlatodat. Munkásságodat az alkotói technikák sokszínűsége jellemzi. Szinte minden technikát kipróbáltál, így a részkarcot, tűzrománcot, akvarelt, pasztelt, olajfestést, grafikát és sokszorosított grafikát is, amelyekben egyaránt kiemelkedő eredményeket értél el. Nem csak alkotásaiddal, hanem publikációiddal is hozzájárultál a művészeti neveléshez és a kulturális élethez. Számos írásod jelent meg, melyek közül a legkiemelkedőbbnek önéletrajzi könyvedet tartottad, ami tavaly év végén jelent meg Örömmel a lélekúton címmel. Ez a kötet nem csak életednek és pályafutásodnak lenyomata, hanem hitvallása a művészet és a pedagógia iránt elkötelezettségednek is. Életedet és munkásságodat számos elismeréssel jutalmazták, amelyek bizonyítják, hogy a képzőművészet és a művészeti nevelés iránti elhivatottságot példaértékű. Kitüntetéseid körött szerepel a miniszteri dicséret, az oktatásügy kiváló dolgozója, a szocialista kultúráért, kiváló pedagógus, Magyar Köztársasági Bronz Érdemkereszt, Merész Konrád díj, a Tolna megyei művészetért Babics Mihály díj és a Tolna megyei Prima díj, Magyar Képzőművészet kategória. Egész életedet a képzőművészetnek és a művészeti nevelésnek szentelted. Alkotásaiddal és pedagógusi tevékenységeddel nem csak nyomot hagytál magad után, hanem generációkat is inspiráltál, és mindvégig példát mutattál arról, hogy a művészet és a tanítás miként képes összekapcsolni a szépséget, az értéket és a tudást. Munkád és eredményeid nem csak tehetségedet és szorgalmadat tükrözik, hanem azt a biztos hátteret is, amit feleséged Kati szeretete és önzetlen támogatása biztosított számodra. Mind szakmai, mind személyes sikereid mögött ott állt az ő elkötelezettség. És most, amikor búcsúzunk tőled újból, nem a hiányodra helyezzük a hangsúlyt, hanem arra, hogy milyen gazdag és teljes életet éltél. Életműved és emléked megmarad mindazok számára, akik tiszteltek és szerettek téged, és akik tovább viszik az általad képviselt értékeket. Tisztelt emlékezők, Feri bácsi alkotásaiban a tolnai táj szelíd szépsége és a természet csendes varázsa elevenedett meg. Vásznain a színek nem csupán ecsetvonások voltak, érzéseket, történeteket és az életek eszenciáját mesélték el. Tavaly decemberben még tapsoltunk neki,
amikor bemutatta önéletrajzi könyvét, az Örömmel és a Lélekúton címmel, és abban nem csak életútját tárt elénk, hanem művészetének titkait is megosztotta. A könyvbemutatón azt mondta, a legfontosabb, hogy az ember nyomot hagyjon maga után. Ő pedig nem csak a vásznon hagyott maradandó nyomot, hanem mindannyiunk szívében is. Egyik utolsó Bonyhádi kiállítása után így fogalmazott, a festészet a lélek tükre, ha az ember őszintén fest, minden vonásában ott lesz az élete. Nézve az ő műveit, azt kell mondanunk, hogy élete valóban egy csodálatos, színes, szeretettel és szépséggel teli mestermű. Munkásságát, emlékét és a tőle kapott értékeket őrizni fogjuk mindig. Kovács Ferenc január 12-én hajnalban, csendben, örök nyugalomra tért. Nyugodj békében, Feri bácsi. Köszönjük, hogy itt voltál velünk, és hogy általad szebbé, gazdagabbá vált az életünk. Te, aki életed során a Tolnai táj szépségét és a természet csodáit örökítetted meg, most már az égi vászonra festesz színeiddel és lelked tisztaságával. És amikor majd felnézünk az égre, tudni fogjuk, hogy ott vagy, és színekkel, fénnyel és szeretettel továbbra is közel vagy hozzánk. És végül Nagy Zoltán verse, melynek címe Sírkőre. Később. Most pedig szeretném fölkérni Csötönyi Lászlót, hogy idézzük meg a Bonyhádi Képzőművészeti Kör történetét bemutató könyvből Feri bácsi egykori tanítványait, akik én azt gondolom, hogy egy nagyon szép megfogalmazásba emlékeztek vissza a képzőművészeti körben töltött időkre. Ambrus László építész Bonyhádon született 1965-ben, munkáját a pécsi tervezővállalatnál kezdte, elvégezte a Pécsi Építészkar doktori iskoláját, jelenleg Berlinben él és dolgozik. Így emlékszik a Bonyhádi Képzőművészeti Kör tevékenységére. A Vörösmarty Mihály Általános Iskola Kovács Ferenc tanár úr által vezetett rajzszakköre 8 osztályon keresztül egyik legfontosabb formáló eleme volt gyermekkoromnak. Én nagyon szívesen jártam iskolába, és élveztem majdnem minden tárgyat. De sem egy iskolai rajzórának, sem más tárgyak óráinak nem tudtam úgy örülni, mint a hetenként egyszer a rajzteremben tartott szakköri foglalkozásnak. Ez nem egy zárt körű társaság, nem egy elit-egylet volt, hanem minden gyerek számára nyitott, az alkotás örömét, mint legfőbb célt kitűző szakkör. Ezt minden tagjával megértetni, és a következő foglalkozásra várakozás örömét felkelteni, Feri bácsi nagyon értette. Ahogy elkezdtük egy új téma kidolgozását, alig vártam, hogy a tanár úr körútján hozzám érjen, és véleményével új ötletekre, stíluselemekre vagy kritikájával irányváltásra szorgalmazzon. Így tanultuk meg egyik technikát a másik után, és így váltunk egy kicsit művésszé, anélkül, hogy észrevettük volna. A heti szakköri foglalkozások mellett volt még egy különös élmény, úgy is mondhatnám megtiszteltetés minden alkotni vágyó szakköri tag számára. A tanár úr által évente megszervezett óbányai képzőművésztábor. Ott olyan volt, mint a mesében. Egy régi parasztházban az erdőszélén laktunk, és nap mint nap sétáltunk a mámorító illatokat árasztó tisztásokon és az ősrégi fák között. És rajzoltunk, festettünk, vázlatokat készítettünk, amelyekből aztán
visszaérkezés után esetleg egy linoleummetszet vagy karcolat lett. Ezek az élmények számomra csodálatosak voltak. Matematikus vagy képzőművész szerettem volna lenni. Matematikusnak nem voltam elég okos, és képzőművésznek nem elég tehetséges. Így hát építész lettem. Ez a szakma technikai szakértelmet és művészi képességeket azonosan követel. Úgy gondolom, helyes döntés volt. A mai napig is szeretem, mit mondok, imádom a szakmámat, és amit ezáltal alkothatok az embereknek. Álosné Lovász Éva, keramikus ápoló. 1960-ban született, bocsánat, egy kicsit lejjebb rakom. 1960-ban született Závodon és Bonyhádon él. A középiskolai évek alatt járt a Bonyhádi Képzőművészeti Körbe. Így emlékszik erre az időre. A körben megtanulhattunk különböző technikákat, Feri bácsi lehetőséget adott a köri tagoknak arra, hogy személyiségükhöz mérten kifejlődjön tudásuk, és megismerjék az alkotás örömét. Nagyon szerettem a körbe járni. Tanáromra és az itt töltött időre nagy szeretettel gondolok vissza. A fárasztó hétköznapok, iskolai elvárások után ez a képzőművészeti kör volt számomra maga a nyugalom, a békesség, a magas szintű képzőművészeti kultúra megismerésének lehetősége, a csodálatos előadások, vetítések élményei. Még ma is fülemben cseng Feri bácsi hangja, amilyen szépen, szeretettel, csodálattal beszélt a művészetről. Pogonyi Zoltán grafikus rajztanár, Szingapúr. Bonyhádon született 1969-ben, itt végezte az általános és a középiskolai tanulmányait, majd Szegeden a Juhász Gyula tanárképző főiskolán diplomázott. Ottani tanára tanácsára elvégezte a Magyar Iparművészeti Egyetem grafikus tervező szakát. Geszti Péter grafikai stúdiójában kezdett dolgozni, autodidakta módon tanulta meg a számítógépes grafikát. Egy ilyen munkája keltette fel az Industrial Light and Magic Lucasfilm Ltd. Érdeklődését, és munkalehetőséget ajánlottak neki, és ez az állás Szingapúrba szólította. 2011-ben a Rango című egész estés animációs film Industrial Light and Magic Oscar-díjat nyert a legjobb vizuális effektekért, Pogonyi Zoltán pedig ebben a filmben vizuális effekteken dolgozott. Azóta is Szingapúrban él és dolgozik. Ma már egy helyi animációs és vizuális effektiskolában tanítja mindazt, amit élete során elsajátított. Gimnazista korában volt a Bonyhádi Képzőművészeti Kör tagja 1984-től egészen 88-ig. Tőle idézek. Sokszor látogattunk együtt kiállításokat Bonyhádon, Szexárdon, Pécsen, Budapesten, de más helyekre is eljutottunk Feri bácsi szervezésében. Ezek a művészeti kirándulások abban az időben felmérhetetlenül értékes források voltak, az internet hiányában. A könyveken kívül ez volt az egyetlen módja, hogy a körtagjai inspirálódjanak. A művészet iránti szeretetet, érdeklődést Seves Andrásné Baba néni, Kontár Juraj, Lőrinc Eter és természetesen Kovács Ferenc, a képzőművészeti kör vezetője oltotta belém. Ők adták a legfontosabb kezdeti instrukciókat, és alakították ki bennem az igényt a művészi kifejezés iránt. Köszönetet szeretnék mondani, amiért a karrieremet és a művészi fejlődésemet egyengedték. Különösen hálás vagyok Feri bácsinak, aki rendszeresen meghívott a nyári alkotótáborokba, először 8 éves koromban, és aztán a körben irányította a művészi fejlődésemet. Emlékszik vissza Pogonyi Zoltán. Turbuk Noémi, aki itt van közöttünk, sok szeretettel köszöntöm őt is, varrónő, amatőr grafikus. A Bonyhádi Képzőművészeti Körbe saját lakásának díszítése vezette. Szeretett volna képeket az otthona falára,
Így támad az a gondolata, hogy megpróbál önmaga képeket készíteni. Grafikákkal próbálkozott, majd egy ismerőse felhívta a figyelmét a képzőművészeti körre. Felkereste Kovács tanár urat, vitt magával a rajzaiból, és elmondta, hogy mit szeretne festeni. A tanár úr üdvözölte, hogy saját egyéni elképzelése van, és segítséget ajánlott a választott irányához. Az első pillanattól kezdve jól megértették egymást, több mint 10 éve a kör tagja. Kovács tanár úr oktatásának 2 fontos alapelve, hogy az alkotás kritikája építő jellegű legyen, abból fejlődni lehessen, másrészt az alkotás legyen egyéni, olyan stílusú, amely csak az alkotóra jellemző. Noémi mindkét elvvel egyetért. Megtanulta a tanár úrtól az igényességre törekvést, a bírálat, illetve kritika elfogadását. Kialakította egyéni festői útját és stílusát. Dr. Kréling János építész, tanszékvezető egyetemi tanár. 1962-ben született Bonyhádon, itt végezte az általános iskolát, a Petőfi Sándor Evangélikus Gimnáziumban érettségizett, majd a Budapesti Műszaki Egyetemen diplomázott. Ezután folyamatosan tudományos fokozatokat szerzett, tanszékvezető egyetemi tanárként a jövő építészeit oktatja. Munkáját számos szakmai díjjal ismerték el. Nagy szeretettel emlékezik a körben eltöltött időkre. Kovács Ferenc és a Bonyhádi Képzőművészkör egy életre szóló indíttatás. Életem meghatározó része volt az a 12 esztendő, amit a tanár úr általános iskolai rajzszakkörében, majd később a Bonyhádi Képzőművészeti Körben a művészetek tanulmányozására és gyakorlására eltölthettem. Gyermekként szüleim támogatásával és édesanyám rajztehetségét csodálva, mintaként követve rengeteget rajzoltam otthon. Talán ez az ügyességem és tanáraim nyitottsága, főképpen a tanár úr, akit később Feribáként szólíthattunk, tette lehetővé, hogy járhassunk néhányan a nagyobbakkal közös rajzszakkörbe. Ez az 1969-től 81-ig tartó időszak, most már csaknem fél évszázados időtávlatban, még inkább megerősít abban, amit mindig is gondoltam róla és a körről, életre szóló ajándékot, a vizuális kultúra alapjait kaptam tőle. Visszatekintve pontosan látom, hogy az akkori 1-es számú Bonyhádi iskolában, a Vörösmarty Mihály általános iskolában ő volt a rám legnagyobb hatással bíró pedagógus. Legfontosabb számomra a művészete mellett az embersége és a belőle sugárzó derű volt. Lebilincselő pedagógus. A mai rajzoktatás hatékonyságára tekintve, látva a gyermekeim etéren kapott iskolai oktatását, még inkább a tisztelet és az elismerés hangján tudok csak róla beszélni. Ma is emlékszem azokra a közös szakköri foglalkozásokra, amikor verseket felolvasva, albumok képeit és hangulatokat felvillantva tudott minket elvarázsolni és alkotásra ösztönözni. Előttem vannak szövegtöredékek és technikai fogások, amelyek hatására az irodalmi szövegből és a víziókból az ő előzetes bemutatója nyomán művészi képek keletkeztek. A szakkör végén közös bemutató volt, értékelte az alkotásokat, de ez inkább közös értelmezés és biztatás volt. Értette és csodálta a gyermekek vizuális nyelvét, és ami fontos, ezt el is tudta nekünk mondani. Ez volt Feribán műhelyének az a személyétől elválaszthatatlan belső világa, ahol sok tehetséges gyermek alkothatott, megérezve a művészi látás varázsát egy rendkívüli pedagógus bűvkörében, és amelynek inspiráló emlékét ma is sokan hordozzák. Ezek az emlékek nem csak szemléletet, vizuális látásmódot jelentenek. Néha búvópatakként jönnek elő. Például többször átéltem, hogy amikor a temperafesték illatát éreztem, mindig a Bonyhádi Rajzterem és a Képzőművészkör jelent meg gondolataimban, az alkotó közösség élménye.
Felibán művészete, látásmódja és az ebből sugárzó derű meghatározó volt ebben a műhelyben. Művészi kifejezés módja is ezt tükrözte, műfaja az akvarell és a pasztelkréta, a számára természetes technika, amelyik a frissességével és a könnyedségével ezt a közeget a legjobban tudta kifejezni. A gyermekek tehetségét kibontakoztató rajzszakkör tulajdonképpen bevezetés volt a képzőművészkörhöz, ahová középiskolások és felnőttek jártak. Ez a közösség az elmélyülést jelentette abban, amit korábban már megtanultunk, kinek-kinek a saját igénye szerint. A tagok motivációja sokféle volt, az önképzéstől, a hobbiként művelt tevékenységtől, a rajzfelvételi előkészítésig, vagy valamilyen technika alapos megismeréséig. A körtagságát leginkább azzal lehetne jellemezni, hogy mindegyikük kötődött valamilyen formában a kreatív munkához. Voltak olyanok, például fazekas vagy fafaragó, akiknek kenyérkereső munkája is ez volt. A tematikát kifejezetten a sokszínűség jellemezte. Rengeteg technikát lehetett már a szakkörben megtanulni. A festés, tempera, akvarell és klasszikus grafika, ceruzattus, kréta, szén mellett leginkább a sokszorosító grafikát műveltük, linómetszettel, papírmetszettel, de egyedi technikákat is gyakorolhattunk. Ilyen volt például a monotípia, a kollázs, kisebb hangsúlyt kapott a szobormintázás, viszont egészen speciális bonyhádi műfaj is volt, a tűzszománc. Számomra talán a legmeghatározóbb a linómetszés gyakorlata volt, amelyik a fekete és a fehér egyensúlyán alapuló gondolkodásra nevelt, és sajátos technikai hátteret, kézügyességet igényelt, amit nem minden diák birtokolt. Mindig is szerettem fúrni, faragni, amelyre alapozva könnyen megtanultam ezt a technikát. Később az építészeti tanulmányaim során a linómetszés megismeréséből fakadó szemlélet nagy hasznomra volt. Építészeti tanulmányaim alatt is folytattam a linózást, egyik tervemnél külön szerepet is kapott. Ezt a technikát sok más mellett a digitális grafika új lehetőségeivel erősen háttérbe szorította, de nyitott ugyanakkor a mai gyerekek számára új távlatokat is. A képzőművészkör sikerességét és vezetőjének mestertanári munkáját jól jellemzi a tanítványok nagy száma, akikből kreatív szakember, tanár, képzőművész vagy éppen építész lett. Felibán tehetséggondozó munkássága példaértékű, sok tehetséges gyereket állított pályára. Emlékszem, szerénységgel viszonyul sok sikeresen felvételiző hallgatójának az eredményeihez, mivel a felvételinél sokszor más szempontok is érvényesültek, ezért a felkészítés munkáját és a biztos alapokat tudta garantálni. Szerénységére rácáfol a sok, a felvételin és később is sikeres tanítvány, akik tőle indultak és lettek diplomások. Személy szerint én is ezek közé tartozom. Amikor az építészmérnöki rajzi felvételire készültem, rövid ideig jártam egy intézmény által szervezett előkészítőre is. A Bonyhádról hozott tudásommal, itt a felkészítő munkájával dicsekszem, messze menően megfeleltem az elvárásoknak. Rajzaim mellett még azzal is feltűnést keltettem, ahogy a ceruzáimat kihegyeztem. Akkor még a számítógépes grafika ismeretlen volt. Felvételim sikeres lett, későbbi tanulmányaim során a szabadkézi rajz és formaismeret tárgyköréből mindig jelesen volt. A Bonyhádi Képzőművészkör és Kovács Ferenc tanár úr munkájának hatását tapasztalhattam akkor is, amikor két korábbi, kiváló és elmélyült tudású tanítványának, egykori képzőművészköri társaimnak gyermekét taníthattam, és nyilvánvalóvá vált műhelyének maradandó, távlatokkal jellemezhető hatása. Mi, tanítványok, szétszóródtunk ebben az országban vagy külföldön, de a körszelleme és tanárunk iránti hála továbbra is összeköt bennünket. Még egy tanítványt szeretnék felidézni, és ehhez kérem Pestikus Adrián segítségét is. Ugyanis az ő szavait szeretném idézni.
Ő nemzetiségi ügyintéző, projektasszisztens, Bonyhádon született, itt végezte alsó és középfokú tanulmányait, 2004-ben érettségizett a gimnáziumban. Tanulmányait a Pécsi Tudományegyetem Bölcsészettudományi Karán folytatta, 2 szakot is elvégezve, majd Budapesten, a KKDS Akadémián kulturális szakember szakirányon képezte magát. A képzőművészeti kör gyermekcsoportjának munkájában 1995 és 2000 között vett részt Kovács Ferenc vezetésével, gyermekként díjakat nyert több helyi és megyei gyermekrajzpályázaton, egy alkalommal országos rajzpályázaton második helyezést ért el. Tanulmányai végeztével útja ismét visszakanyarodott a körhöz, 2009-től 18-ig a felnőtt képzőművészeti kör munkájába kapcsolódott be. Ekkor rendszeresen kiállított a csoport kollektív tárlatain. A művészethez fűződő kapcsolatáról így val. Már az óvodában is mindig színeztem és rajzoltam. 7-10 évesen a nagypapámtól kapott rajzos füzetekben rengeteg mesealakot és mesehőst másoltam. Aztán 1995-ben csatlakoztam a Feri bácsi által vezetett gyermekszakkörhöz. Imádtam odajárni, rengeteg meseillusztrációt készítettünk, és ahogy a rajzolás előtt ő elmesélte ezeket a meséket, örökre az egyik legszebb gyermekkori emlékem marad. 2012-ben részt vettem Tiszaalpáron egy művésztáborban, amely nagyon meghatározó élmény volt számomra. Ebben az alkotótáborban vált egyértelművé, amit Feri bácsi már előtte is mondott, hogy a tus, akvarell, pasztel, vegyes technika felé kell forduljak. A művészet iránti szeretet és érdeklődés a mai napig elkísér. Mindkét kislányom nevelését átítatja a rajz, a festészet iránti szeretet. Mindketten előfogtak ecsetet a kezükben, minthogy járni tudjanak. Ha a lányaim nagyobbak lesznek, szeretnék újra a kör aktív tagja lenni. Köszönöm szépen! 2 évvel ezelőtt, amikor megjelent a Bonyhádi Képzőművészeti Kör című könyv, egy portréfilm készült Feri bácsival. Én azt gondolom, hogy nézzük meg ezt, legyen tulajdonképpen majdnem személyesen is velünk. Köszönöm. Hát édesanyám irányított tulajdonképpen a szép szeretete felé. Ő egy egyszerű falusi asszonyként nagyon kreatív volt. Emlékszem rá, hogy olyan csodálatos aratási koszorúkat, figurákat készített, és arra én rácsodálkozván úgy gondolta édesanyám, hogy van olyan érdeklődésem, ami talán a művészetek fele orientálódik. És azért is mentem középiskolába, mert a tanítóképzőben volt csak rajztanítás, és hát a bajai tanítóképzőt választottam, és akkor így lettem tulajdonképpen pedagógus és művészetpedagógus. Gyerekkoromban én rengeteget rajzoltam, nagyon sokat. Emlékszem rá, amikor édesanyám vett nekem még alsózakasztós koromban egy 12 részű festéket, és a festék mellett volt egy tubos. És akkor én kérdeztem a tanító bácsimat, mert előtt azt hiszem 3. osztályban, hogy tanító úr, mire való ez a tubus? Az fiam ragasztó. Na, hát az ragasztó. A fiam hazament, kivette a spirálfüzetből a képét, fölragasztotta ezzel a tubussal, fölragasztottam a másik képet, akkor az első leesett. Hát az egy fehér tempera volt. Na hát ennyit a képzésről, de
sokat föstöttem középiskolás koromban is. Majd utána volt egy kicsit lazítás, mert a sportok voltak azok, amelyek elhódítottak a rajz és a művészet területéről, mert futballoztam megyebajnokságban, kosárlabdáztam, területi bajnokságban, röplabdáztam, pingpongoztam, a megyei sakbajnokságban szerepeltem. Tehát bőven volt olyan terület, amelyik elvont ettől. De közben azért rajzolgattam. Amikor én ide kerültem, az 1963, akkor mindjárt bekapcsolódtam a képzőművészeti körnek a tevékenységébe, és a gyerekeket átvettem általános iskolás korúakat, meg a középiskolás korúakat. Tudniillik, együtt voltak a képzőművészeti körön felnőttek és a gyerekek is. Nos, amikor a képzőművész körben a Kertes Kolmar Jenő bácsi volt a vezető ebben az időszakban, akkor hát a gyerekekkel már, de azt hiszem a második évben már én bevittem őket az iskolába, mert akkor lett rajzterme. Az egy külön szám, ami egyébként hogy lett rajzterme. Oda jártak akkor az általános iskolás korúak, a középiskolások nem. Azok még ott voltak a felnőtteknél, de amikor a Jenő bácsi átadta nekem a kört, mert ő erősen megbetegedett, nagyon rossz volt a hallása, egyébként kiváló ember, nagyon szerettem a Jenő bácsit, akkor átvettem a képzőművészeti kört, a felnőttek, és attól kezdve a rajztermünkben voltak a foglalkozások, és még most is ott van. Csak azóta már ez a harmadik rajzterem, mert az mindig lett. Nos, amikor kezdtük 70-ben a felnőttekkel, akkor hát volt egy kis irítség a tantestület részéről. Tudniillik, a rajztermünk az iskola legnagyobb terme, 2 teremből tevődött össze, bebontották a közfalat, az volt a díszterem az iskolában, ott rendeztük az ünnepségeket, és én ezt megkaptam. És a igazgató úr, a Réter bácsi eljött hozzám mindjárt az első évben, emlékszem, látogatni, és azt mondta, hogy ilyen 2-es rajzóra volt, és a szünetben, ő is rajzolt egyébként, a szünetben azt mondja nekem, kimentek a gyerekek, Ferike, ezt nem jól magyaráztad. Fú, mondom, és ő kemény embernek tartották a Vili bácsit, és hát most hogyan magyarázza meg a Vili bácsinak, az igazgatónak, hogy hát a gyerekek jól rajzolták, csak ő nem rajzolta jó. És akkor gondolkozik az öreg, megnézi a gyerekek munkáját, az övéit is. Azt mondja, én kimondta szó szerint, csináld úgy, ahogy akarod. És rá 2 évre azt mondja nekem, gyere be, irodába. Bemegyek. Azt mondja, most gyere velem. Felmegyünk a Vörösmarty terembe. Ott van 40 rajzbak. Ez a te rajztermed. Igazán komolyan kell venni ezt a területet. Valamikor még középiskolás koromban eldöntöttem, hogy én a pályámon ezt a munkát szeretném végigvinni. Na most ehhez nagyon sokat kellett nekem magamnak alkotni, nagyon sokat kellett hozzátanulni, mert aki tanítja, az azért legyen otthon mindenben. Én nagyon-nagyon nagy szeretettel tudtam ezt csinálni, és hát
megkeresni azokat a művészeti alkotásokat, amelyeket a később tanított az ember, hogy hogyan is kell értelmezni, és megszerettetni magát a képzőművészetét és az alkotómunkát. Na most a gyerek alkotómunka, meg a felnőtteknél is azért nagyon lényeges, hogy ott különösen, hogy olyan témákat találjon az ember, és személyre szabottan, amelyik megmozgatja őket, megmozgatja a fantáziájukat, és hát most már több száz, ha nem több ezer diák járt a képzőművészeti körbe. Tudniillik, az volt a kezdettől a szokás, hogy a felső tagozatos tanulók azok a képzőművész körhöz tartoztak, az alsósok nem. Na most voltak időszakok, amikor rengeteg gyerek jártak körbe. Volt, amikor 3 csoportom volt. És az annyit jelentett, hogy hát reggel 8-tól este 6-ig ment a munka. Néha olyan fáradtan értem haza, emlékszem rá. Tehát olyan sok-sok anyagot tudtam, eszközt tudtam szerezni. Abban az időben nagyobb támogatási lehetőségek voltak. És akkor olyan sokféle technikát megismertettem a diákokkal, amelyek számukra kedvesek voltak, azzal többet foglalkoztak. Volt linoleummetszet, temperafestés, rajzolás. Amikor megjelent a tűzomác, vettünk egy tűzomáckáját. Volt, amikor több mint 100 zomácot égettem ki. A gyerekek rettenetesen élvezték, én meg nem nagyon, mert nyertem be a kályhából azt a ólomtartalmú festék meleget, és hát nos, a gyerekek nagyon szerették, az volt a lényeg. Én annyira elkötelezetten, hittel, szeretettel, energiával csináltam mindezt, hogy rengeteget kaptam. Én vagyonos ember lettem. Na nem pénzvagyon, mert például a képzőművész körből soha nem szedtünk be még egy forintot se, hanem mindig próbáltam szerezni támogatást az eszközök, anyagokhoz. Akkor még nem volt olyan drága, most már nagyon drágák az anyagok, de lelkileg annyira visszakaptam én mindazt, amit belefektettem, azért vagyonos. Volt egy időszak, amikor kevesebb volt a felnőtt, de volt több középiskolás, gimnazista, kerista, ipari tanuló, és műszaki pályára készültek. És akkor hát a zöme az anyagunknak a műszaki jellegű rajz volt. Vetületi ábrázolás, axonometrikus ábrázolás, árnyékszerkesztés, mesterséges fény, természetes fény. Tehát ez megint jelentett egy olyat, hogy nekem nagyon jó bele kell merülni. Tulajdonképpen egy ábrázoló geometria volt, amit hát tanítottam, nyilván megfelelő korosztályú anyagot, nem pedig lenne a legmagasabb fokozatokat, és hát többen lettek, 20-nál többen lettek építészmérnökök. Hát és ezek nem felejtették el azt, hogy ott kezdték. Sok olyan élmény jött nekem vissza, ami hát igazolta azt, hogy jót választottam. Hiszen egész életemben azt csinálhattam, amit szerettem. Egyszer a művészetpedagógiai munka és a képzőművészeti alkotó munka.
Tanai Guzarán Annát, aki Feri bácsitól a képzőművészeti kör vezetését átvette, mondja el gondolatait. Nehéz megszólalni Feri bácsi szavai után, de igyekszem olyan szeretettel, hálával és köszönettel nyilatkozni, ahogyan az ő elvesztésével megfogant bennem az a gondolat, vagy azok a gondolatok, hogy hogyan tudjuk méltóképpen az ő emlékét és munkásságát, mind művészi, mind művészetpedagógiai munkásságát megőrizni, hogy mindig érezhessük mi Bonyhádiak, hogy az ő munkája tovább él általunk. A Bonyhádi Képzőművészkör jelenlegi tagságaként közösen fogalmazódott meg bennünk az, hogy a kör fölveszi a tanár úr nevét, és Bonyhádi Kovács Ferenc képzőművészeti kör néven fogunk tovább működni. Ez volt az egyik alap és elsőrendű gondolatunk. A következő, az megmondom őszintén, hogy az én művészetpedagógiai munkámmal függ össze, hogy itt visszatérve Bonyhád városába, körülbelül 5 évet értem vissza szülővárosomba, és nagy örömmel tapasztaltam, hogy a városi önkormányzat milyen nívós és szép díjakat ad tisztes polgárainak. De ezek a díjak általában felnőtteknek szólnak, bár van a Talentum díjazott tanulók között, ahol tanulókat értékelnek. Mégis fontosnak tartom, hogy ezen a területen kiemelkedő gyerekeket, tehetséges tanulókat díjazzunk, és természetesen ezt a gondolatomat a város önkormányzata felé továbbítottam, és ennek a kidolgozása folyamatban van. Természetesen ennek a díjnak szintén a tanár úr nevéről lesz elnevezve. A másik nagyon fontos munkássága Feri bácsinak a megyében, a megyei rajzverseny több mint 53-54. éve lesz talán most, idén. Tehát ennek az alapgondolata is benne fogalmazódott meg, és hiszen 30 évig én Győr-Moson-Sopron megyében éltem Győrben, ott a megyei képzőművészeti rajzversenyt Ciráki Lajosról nevezték el, aki ottani helyi festőművész volt. Én azt gondolom, hogy legyünk mi is büszkék, hogy itt a városunkban, szülővárosunkban, illetve a megyénkben, vármegyénkben élt és alkotott egy olyan mester, aki számtalan embert indított el az élete útján, és tehetséges gyerekeket emelt ki a hétköznapokból. Ezt a gondolatomat vagy gondolatunkat továbbítottam a megye fele, és bízom benne, hogy a Tolna megyei rajzverseny is a tanár úr nevét fogja tudni felvenni. Én köszönöm szépen, és hálával tartozom mindannak, amit a tanár úrtól, mindannyiunk mesterétől kaptunk, mind emberileg, mind szakmailag. A vége fele hallgassuk meg Feri bácsi összegzését tulajdonképpen az életéről. Ezt írta le az Örömmel a lélekúton című könyvében Csötönyi László. Összegzés az Örömmel a lélekúton című könyvből. A vége felé óhatatlanul jön a visszaemlékezés. Mit tettem az életem folyamán, mit vállaltam, mi valósult meg,
Hogy sikerült a fiatalkori álom tervezgetés? Az egész életemet meghatározó derűs optimizmus a jó emlékeket, motívumokat engedi előre. Így elmondhatom, hogy szerencsés volt a 87 évem, hiszen azt csinálhattam, dolgozhattam, amit szeretek, a művészetpedagógiai munka és a képzőművészeti alkotás, rajzolás és festés. E kettő nálam elválaszthatatlanná vált. Nyitott érdeklődéssel fordultam a világ dolgaihoz, az alkotók munkáihoz, empátiával a sok-sok tanítványhoz, általános iskolában, főiskolán, egyetemi karon és a gimnáziumban is. Tettem ezt hittel, elkötelezetten, alázattal, érzelmi beállítottsággal, nagy szeretettel. Öröm volt számomra, hogy úgy tudtam a sok-sok tanítványnak és a szakmánkban tanítóknak segíteni, hogy közben jól éreztem magam lelkileg és erkölcsileg is. A tevékenységeimben a terveim megvalósításához kellett egy nagyszerű feleség. Kati vigyázott rám. Toleránsan kezelte a munkámmal járó távol léteimet. Szabadságot biztosított számomra. Utazásaimhoz mindig tudta, hogy mit és mennyit kell csomagolnom. A családja volt a mindenem. Magyar történelem szakos tanárként nagyon szerette a tanítványait is, kik viszonozták ezt az érzelmi kötődést. Az otthonunk békés nyugalma jelentősen hozzájárult a mindig tenni akaró munkásságomhoz, a sok száz képzőművészeti alkotásom létrehozásához. Követtem Kertész Imre Nobel-díjas írónk gondolatát. Ha egy életen át ugyanazt teszed, legalább nem mindig ugyanúgy. Nem feledkezhettem meg arról, hogy amit tanítani fogok, amit elvárok a tanítványaimtól, felnőtt alkotóimtól, abban én is nagyon otthon legyek. Ehhez kellett az egész életen át tartó újak tanulása, keresése és megismerése. Az alkotás megvalósító vágya. Az utóbbi évtizedekben a legtöbb művész, festő keresi a személyi programját. Az én alkotói törekvésem a téma érzelmi átélése, kifejezése. Olyan emberalkotta és természeti motívumokból elindulni, amelyek különös esztétikai értéket hordoznak. Hangulatokat, derűt, békét, harmóniát sugallnak. Ezek átélése, befogadása, közlése több esetben szóban nem is kifejezhető. A képi nyelv segítségével, színekkel igen. Szubjektív színharmóniával közlöm, hogy a színek többet jelentenek számomra a formánál. Különösen az időskori képeimen, mikor a látott valóságot átérzett valósággá változtatom. A szubjektív, bensőséges színvilágom ad érzelmi töltést az alkotásaimnak. Néha ki akartam szabadulni a rendből, az elfogadott normák világából, ide-oda kalandozva elhagyni a kedrecet. De a színek színezete, tónusérzékenysége, összehangoltsága mindig visszacsalogatott a nyugalmasabb színharmónia világába. Az utóbbi időben az elvontabb alkotás, ábrázolás vonz. Barátkozom a lírai absztrakt kifejezéssel. Az elvontabb képi kifejezéskor is igyekszem arra, hogy egy-egy kép külön történetes legyen. A rejtett tartalom ellenére is, akár valóságos témájú, vagy csak egy ábránd, átélés ábrázolása. Korunk kedvez az alkotói érzelmek visszafogottságának. A kortárs művészet is csak részben dominálja az érzelmi azonosulást. Régebben a tanulmányaim mellett alkotótelepeken, az utóbbi évtizedben az internet révén és kiállításokon képben tudtam maradni a művészeti közegben. A szélsőséges kifejeződés nem az én világom. A tömegelvárás alkalmazása sem. Fontos számomra az önazonosság. Éppen ezért megnyugtató, hogy a művészet szabadsága révén független tudtam maradni az alkotói kifejezésem terén.
Köszönöm szépen, és most egy dalt hallgassunk meg Tóth Istvántól. Nincs szó, nincs jel, nincs rajzolt virág, nem szállhatsz az égbe, szárnya tört madár. Nincs szó, nincs már, nincs, aki felel, nincs hely, ahova visszatér, ki útra indul el. Hol az arc, hol a kéz, aki élt, s csak azért, hol a tér, ahol a fény, hozzád még elég. Kell te legyél, ki nap lesz éj után, te légy, aki megtalál egy régi balladán. Ki szívét osztja szét, ő lesz a remény. Ki szívét osztja szét, az élet csak övé. Ki szívét osztja szét, követik merre jár. Hegyeken és tengereken túl értik majd szavát. Így légy te a jel, ki új útra talál, ki elmeséli valamikor egy lázas éjszakán. Ami volt, s ami él, az minden, ami ég, de szava lesz a megbocsájtás, szava a szenvedély. Ki szívét osztja szét, ő lesz a remény. Ki szívét osztja szét, az élet csak övé. Ki szívét osztja szét, követik merre jár. Hegyeken és tengereken túl értik majd szavát. Ha félsz, gyere bújj mellém, szívem szívedhez ér. Befejezésül megkérem Ménesi Jánost egy utolsó vers elmondására. A völgyet nézni, állj meg a hegytetőn, az életet tanuld a temetőn. Figyelj rám, ki nem mozdítok ajkat, már jól beszél, ki mindörökre hallgat. Most hallgatok, de egykor zengve zengtem, a föld, a víz, a lég hallottak engem. Nem néma már, ha nem szól a harang, s nem törli el a csend, hogy volt a hang. Voltam parázs, elszálltam, mint a pernye, szívem tüzét eloltál búzzegernye. De melegebb a nyárs, a déli szélben örökre érzik már, hogy én is éltem. Voltam kiáltás, elkapott a szél, de aki kiáltott, az él. Völgy csipkebokra már hiába száraz, az urlán volt ott, mindig voltál már az. Ha van füled,
halt hangtalan beszédem. Mindegy, mi voltam az, ami egy hang voltam a világ énekében. És kár lett volna el nem hangzani. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek erre az emlékező délutánra. És ahogy láttam, nagyon sokan hoztak egy-egy szál virágot. Akinek van ideje és kedve, az jöjjön el velünk a temetőbe, és helyezzük el a virágokat Feri bácsi sírján. Köszönöm még egyszer.